Sziasztok srácok! Úgyhogy most egy montázs fog jönni a 2023-ból, ami egy olyan 4-5 perces lesz, de ne beszéljek már annyit, mert a montázs sokkal izgalmasabb, főleg a legvége, mint amit most beszélek csomót. Egy olyan videóm, ami 2020. december 7-én lett feltöltve, aminek címe Miért nincs videó? És a leírásban azt írtam, hogy azért nincs videó, mert az iskola miatt nehezemre esik várni, és ezeket a videókat, amiket nem vigyált, legalább 1-2, maximum 3-4 óra megvárni, körülbelül 10-15 perces videót elkészíteni, legalább 30 perc. Rosszabb esetben, amikor Vlad vagy Ákoska hülyéskedik, akkor 40-50 perc. Mondjad, mit írtál oda? De ők ilyenek, így kell elfogadni több évig, amíg gyerek. Mi van? Mint hogyha én nem az lennék, és Ákoska fiatalabb mint én, de Vlad idősebb nálam is. Gyereknek állítom, de. Pedig amúgy most már majdnem 14 éves. Igen, de amikor ezt a videót megcsináltam, akkor még csak 12 éves volt. Hagyjál engem békén, és ne videózzál engem. Bocsánat, hogy felébresztettelek, királyom, hogy itt vagy a legszebb helyen, és én téged felébresztettelek. Bocsánat, hogy most a délutáni alvásodat kialszod magad, mert egész nap alszol és nem csinálsz semmit, csak eszel, alszol, mész, aztán nyávogsz. Úgyhogy én is, szia macska, elmegyek, világ. Ne kattints el, ne kattints el, nem szabad csinálni, hogy kattintunk, kérlek, ha már nem kattintottál a videóra, akkor nézz végig. Meg lett a 100 feliratkozó, és nagyon örülök neki. Bruh. Miattak elestem, és amúgy is miért rángatták ki az ágyból? Miért rángatták ki az ágyból? Mit akartál, hogy elmenjünk sétálni, aztán meg elessek? Na szóval még szépen, pizsamába kirángattál, ne? Fejezd be! Sziasztok srácok! Ebben a mai videóban szeretném, hogyha megünnepelnénk ezt a csodálatos napot. Szóval ma van a 3. születésnapja ennek a csatornának, hogy... Nem vettem vitamint. Ez mi volt? Random ijesztés. Menjél. Sziasztok. Állj! Ezt nem hiszem el, és nem hiszem... Feltiltott a YouTube, hogy kést ragadok? Oh, hell no, bro, no. És most jön a legjobb rész ebben a videóban. De azt hagyjad, az undorító már például. Jó van, na. És csak visítenem, tehát most imitálni fogok egy... Most pégétérleni. És a menekülj! Kész. Rosszul, nem térjünk rá a Herbie-re. Jaj. Minden másodpercben... Vele is volt pár hiszti. Halló, nincs eszed. Na sziasztok! Ti még nem is tudjátok, hogy 2 nap múlva már nem leszek itt. Kivéve őt. Ő Luna. De Fifi is hazajön, de
Azt azért nem tettem bele a videóba, mert még nem tudtuk, hogy hazai fog jönni. De végül őt is hazahoztuk, mert nem maradhatott ott. Crucifix! Crucifix! Crucifix, az jó? Van. Csak ne nagyon pazarol rá. Na, most nem olcsat. Mi? Azt hitted, hogy legyőzhettél? Igen. Ilyen nincs! Menj innen! Nem hiszem el! Hagyjál tesz békén! Szerencsés vagyok, hogy én a barátja vagyok.